intézményünkről annyit szeretnék elsődlegesen elmondani, hogy várja mindazon diákok jelentkezését, mindazon képzésben részt venni kívánók jelentkezését, akik a vendéglátásban és vagy a turizmusban szeretnének elhelyezkedni. Alapvetően kétfajta képzéstípust kínálunk a jelentkezőknek. Az egyik a technikusi képzés, amely 2+3 éves, illetve emellett van még szakképzés, ami 1+2 éves. A technikusi képzésről annyit kell tudni, hogy 2 év alapágazati oktatás után szakosodnak a diákjaink, és a végén ugye a szakma mellett, tehát a szakmát biztosító vagy lehetővé tevő papír és tanúsítvány mellett érettségi bizonyítvánnyal is gazdagodni fognak. A szakképzésben 1 év áll rendelkezésre az alapágazati oktatásra, és ezt követően szakosodnak, így ott 3 év után kapják meg a szakmájukat. Létezik egy harmadik osztálytípusunk, ez az úgynevezett orientációs osztály. Ezt elsősorban azoknak a diákoknak szánjuk, akik még nem tudják pontosan, hogy hova szeretnének tovább tanulni, milyen úton szeretnének elindulni. Ez egy 1 éves képzés. Azoknak, akik keresik még az útjukat, és ebben az osztálytípusban nagyobb mértékű egyéni fejlesztést, kompetenciafejlesztést tudunk biztosítani a diákjainknak. Említettem, hogy 2+3 éves a technikusi, illetve 1+2 éves a szakképzési rendszerünk. Ez a +2, illetve +3 év, ez részben már duális partnereknél valósul meg. Természetesen kiváló szakembereink vannak az iskolában, olyan emberek oktatják a diákokat az alapokra, vagy mondhatnám azt is, hogy az alapoktól egészen a csúcsig, hiszen versenyekre is mennek a diákjaink, és versenyeket is nyernek a diákjaink. Tehát olyan szakemberek oktatják a diákjainkat, akik maguk is gyakorló mesteremberek sok esetben, de kétségtelen, hogy iskolai környezet és a valós élet között azért jelentős különbség van. És a valós életben lehet, a működő vállalkozásoknál lehet legjobban megtanulni azt, ami vár rájuk az úgynevezett nagybetűs életben. Alapvetően 4 szakirányban várjuk a diákjainkat, illetve képezzük a diákjainkat. Szakács, vendégtéri szakember, azaz pincér, illetve cukrász, valamint turisztikai ágazaton képezzük. A technikumban szakemberek lesznek, szaktechnikusok lesznek a végén ezzel a megnevezéssel, a szakképzésben pedig szakmát kapnak. Nyilván a kettő között a legnagyobb különbség az érettségi. Kiemelném az egészen kimagasló ösztöndíjrendszert, amelyet biztosít a magyar állam, és ezen keresztül természetesen az iskolánkban tanuló diákok is részesülhetnek belőle. Kimagasló európai szintű környezetben tudnak tanulni a diákjaink, mind az épület, mind a tantermek jellege, mind pedig a felszereltsége vonatkozásában. Szabadidejük eltöltésében is úgy gondolom, hogy nagyon sokat tudunk segíteni. Egyrészt van egy kondiparkunk az udvarban, másrészt az aulák biztosítják a kényelmes és esztétikus pihenést a szünetekben. Meg kell említenem még például mondjuk az Erasmus Plus programot, amelyben szintén részt vesz az iskolánk, és amelynek keretén belül számos diákot juttatunk külföldre, egyrészt tapasztalatszerzés, másrészt pedig szakmai gyarapodás céljából. Azért tartom kifejezetten vonzónak az iskolánkat, mert egy olyan szakmát adunk a diák kezébe, amellyel egészen biztosan boldogulni tud az életben. Piacképes szakma, korrekt, tisztességes fizetéssel, megbecsültséggel, ezek amik várnak rájuk, hogyha elvégzik az iskolánkat. Az iskolánk egy modern, 21. századi épületben található meg, ahol korszerű műhelyek találhatók. A jövőben szeretnék helyezkedni ebben a szakmában. Most az ősz folyamán voltunk Bécsben, 10 napot. Ott az osztrák diákokkal, illetve a konyhas évekkel is tudtunk tapasztalatot cserélni, ami szakmailag számomra is, illetve az osztálytársaimnak is nagy biztosítást adott, hogy a jövőben esetleg külföldön is el tudjunk helyezkedni.
turisztikai technikumban tanulok. Az iskola modern, 21. századi eszközöket használnak. A közösség összetartó, illetve versenyeken is részt veszünk. Például tavaly is az egyik barátnőmmel elmentünk egy turisztikai versenyre Veszprémbe, és első helyezettek is lettünk. Nagyon szeretek utazni, és emiatt választottam a turisztikát. Ahogy az osztályokat is járom, egyre komolyabban bele tudok menni a szakmába, nagyon sok mindent meg tudok tanulni, hogy a vendégtérben is az étel és italismereket meg tudom tanulni. És azt gondolom, aki a vendéglátást választja, az nagyon gyorsan és egyszerűen a magas fokon meg tudja tanulni a vendéglátás szépségeit.